Koszki Dávid vagyok, és ez a vizsgómunkám, ami a lecsóról fog szólni. Vagyis annak elkészítéséről, amihez nem kell más, mint paradicsom, paprika és hagyma. Az alapanyagokon kívül szükségem lesz még egy sütőre, serpenyőre, valamint egy jó éles késre. A lecsó csak egy alap, tehetünk hozzá akár kolbászt is, vagy éppenséggel tojást, vagy amit akarunk. Az alapanyagokat megtisztítjuk, megmossuk, aztán összevágjuk és összefőzzük az egészet. Megmostam és kicsumáztam, megtisztítottam a héjától, és most pedig az következik, hogy összevágjam őket. A paprikát csíkokra vágtam, a paradicsomnak mindegy úgyis szétfő, a hagyma pedig kockára vágva lesz az igazi. Serpenyőbe olajat hevítek, majd ha már elég forró, megpirítom a hagymát. Miután a hagyma megpirult, hozzáadom elsőnek a paprikát, mivel ennek kell a legtöbb idő, hogy megpuhuljon. Ha a paprika és a hagyma nagyjából félúton jár, mehet bele a paradicsom. Aztán az egészet felülről megpárolom. Úgy tűnik, a lecsón kész van, úgyhogy meglepem bele a csémet. Főztem neked lecsót! És jó étvágyat mindenkinek!